A rekiceli vízesés. Erdély szívében, a Bihar-hegység és a Vigyázó-hegység vadregényes vidékein, Kolozs megye nyugati részén bújik meg egy különleges természeti csoda. Havasrekettye közelében, Meregyó község határában található a rekiceli, vagy más néven havasrekettjei vízesés, amelyet a románok találóan Velul Miresei, vagyis a Mennyasszony fátla néven ismernek. Már első pillantásra érthető, honnan ered ez a költői elnevezés. A közel 30 méter magas sziklafalon lezúduló víz nem egyszerűen alázuhan. A felső medencében kialakult természetes üst szétteríti a víztömeget, amely finom, fehér fátyolként simul végig a sziklákon. A napsugarak játékában a vízpára olykor szivárványt rajzol a levegőbe, mintha a természet maga öltöztetné ünnepi ruhába ezt a különleges helyet. A vízeséshez egy régi legenda is kapcsolódik. A történet szerint egy fiatal mennyasszony a meredek sziklákról zuhant a mélybe, fájtla pedig fennakadt a sziklák peremén. A nász nép könycseppjeiből született meg a vízesés, amely azóta is őrzi a tragikus szerelem emlékét. Bár a történet csupán monda, a víz valóban úgy hull alá, mintha egy hófehér mennyasszonyi fátyol lebegne a sziklák előtt. A vízesés csaknem 1000 méteres tengerszint feletti magasságban található a Vigyázó-hegység keleti oldalán. Körülötte sűrű fenyvesek, meredek sziklafalak és kristálytiszta hegyi patakok alkotnak lenyűgöző tájat. Minden évszak más arcát mutatja. Tavasszal a hóolvadás táplálja a zúgó víztömeget. Nyáron hűs menedéket kínál a kirándulóknak, ősszel az aranyló erdők ölelésében ragyog, télen pedig a jég birodalmává változik, amikor a megfagyott vízfalak Európa egyik legismertebb jégmászó helyszínévé teszik ezt a vidéket. A havasrekettjei vízesés nem csupán egy látványosság, ez a hely a természet erejének és törékeny szépségének találkozása. A zubogó víz állandó mozgása emlékeztet arra, hogy a természet soha nem ismétli önmagát. Minden csepp új, minden pillanat megismételhetetlen. Ha egyszer Erdély nyugati hegyei között járunk, érdemes megállni itt néhány percre. Meghallgatni a víz örök dallamát, belélegezni a fenyvesek illatát, és megérteni, miért vált ez a hely az Erdélyi Sziget-hegység egyik legkedveltebb természeti kincsévé. Mert vannak helyek, amelyeket nem elég lefényképezni. Vannak helyek, amelyeket át kell élni.